Hello. Négyszer becsapjam az ajtót. Mondjuk most már csapkodhatom, még szabad. Na, pici. Hello, mi van? Fogtál egy kicsit? Ja. Jó, nincs ebbe hol. Merítsd már meg. Mi nem tudja megmeríteni. Fúj font. Szép napot. Hello. Szia, Misi. Szia, papa. Mizu? Mi ez a szalmonellás ponty? Szalmonella. Ilyen szépek jönnek? Aha. Megint telepítettek szépeket. Ha most nagyon jó feszítség. Hát az a baj, hogy elverik az amúrokat összevet. Ja. Erre húz, mert arra nem látok, mert szemembe sütöm. Jó Isten, nem kell meríteni. Ma nem kell meríteni.